Azt gondolom, egy költőnek sem kell állandóan verset írni, egy írónak sem kell könyvet írni, egy festőnek sem kell állandóan festeni. Van, akik állandóan dolgoznak és kényszert éreznek. Én úgy gondolom, jó, ha az emberbe összegyűlik egy gondolat, sor, egy elképzelés. Úgy érzem, hogy most érett meg az a pillanat, hogy ezt ebben előálljak. Stekovics Gáspár 1990-ben végzett a Képzőművészeti Főiskola festőszakán. 1992-től a Derkovits Szabadiskola, 1994-től pedig a Művészeti Szakközépiskola tanára. 98-tól a Tanárképző Főiskolán tanít. Műveit az absztrakt expresszionizmus jellemzi. 1995-ben nyerte el a Pannonia-díjat, 1997-ben pedig a Vasitárlat-díját. Csoportos kiállításokon szerepelt már Ausztriában és Olaszországban, önálló tárlata Szombathelyen 1997-ben volt. Ez a kiállítás ez úgy néz ki, mintha direkt ide született volna ebbe a Pince Galériába, és hát talán ez is volt a szándék, hogy ezek között a falak között éljenek igazán az egész kiállítás, mint egy kompozíció. Ha valaki lemegy és megnézi a Művészetek Házában a Pince Galériának a falának a faktúráját, akkor eleve az a kopott régi fal eleve egy inspiráció, és tulajdonképpen egy kicsit ez is hatott rám, hogy a képek felületén, ahova majd ezek az alkotások kerülnek, visszaköszönjön az ottani légkör, vagy ottani fal és helyszín hangulata. Nagyon lecsupaszított, kevés, szinte minimalista eszköz használattal, inkább a beleérző képességére és az ezotériára próbál hangolni a művész minket. Az ember nagyon eltűnik, és tudják, akkor elfelejtik, meg igazából, ha valaki egyszer alkotott, vagy valamilyen alkotói folyamatban részt vett, akkor most tudja, hogy ez nagyon jó, például egy határozott időpontra akár létrehozni valamit, akkor fölgerjed, vagy fölízik benne a vágy, hogy újra megmutassa magát, és hát azt hiszem 7 év, utoljára 7 éve volt kiállításom. Elég hosszú idő ahhoz, hogy ez a pillanat eljöjjön.